Üdvözlök mindenkit a legújabb Endsite videóban. A mai részben egy jócskán túlnépesedett Messor Barbarus maggyűjtő hangyabolyt fogunk nagyobb farmba költöztetni. Meglátjuk, hogyan alakították ki maguknak a kirágós szivacsot, és kiderül végre, miért levehető a koloniál farmok fészek része. Tartsatok velünk! Rendszeres nézőinknek ismerős lehet ez a boly egy 2 évvel ezelőtti videóból. Akkor lettek beköltöztetve a Colonial Natural első generációs formikáriumába. Azóta már jócskán elszaporodtak, és már réges-régen nagyobb helyre kellett volna költöztetnem őket. Sajnos mostanában kevés időm jutott rájuk, de ami késik, nem múlik. Itt az ideje, hogy végre úgy foglalkozzak ezzel a bollyal, ahogy megérdemli. Ez a farm még csavaros rögzítésű, ezt a technikát a ragasztás kiküszöbölésére találtuk ki annak idején, de sajnos nem hozta el a kívánt áttörést. A nedves részeken idővel rozsdásodásnak indultak a csavarok, az apró réseken átfértek a kisebb hangyafajok a csavarok mellett, ezen kívül, ha szállítás közben megfeszültek az oldalfalak, kisebb repedések is elindultak a rögzítéseknél. Később ismét visszatértünk a ragasztásos megoldásra ezeknek a farmoknak a gyártásánál, viszont ez a farm azóta is szépen helytállt, annak ellenére, hogy több ezer hangya lakik benne. Így néz ki a 3 éves Messor Barbarus kolónia kifutója. Csaknem a felét hatalmas szemétdomb és kitépkedett vatta csomó fedi el, alatta pedig számos itatócső található, amit időközben beraktam nekik, hogy mindig legyen elegendő vízük. A boly nagy része ezekbe a kémcsövekbe költözött át, az eredeti fészek részük pedig csaknem teljesen elnéptelenedett. Egyetlen magtárat tartottak meg a jobb alsó szinten, a felsőbb részeken pedig szeméttel fedték el a használaton kívüli folyosókat. Első lépésben kiszedem tehát a hatalmas szemétdombot a kifutóból. A hangyák már komplett járatokat építettek alá, ezért a domb eltávolítása után valószínűleg vissza fognak költözni a farm fészek részébe. A korábbi itatócsövekből kitépkedett vatta puha kicsi csomókká állt össze a szeméttel és a kirágott szivacs darabokkal. Ezeket könnyen ki tudom szedni egy csipesszel, az élő hangyákat pedig közben visszapakolgatom a farmba. Hamarosan hozzá is férünk a korábbi itatókémcsövekhez, érdekes módon ezt itt például a kiszáradás és a vattarétek kirágása után magtárnak kezdték el használni. Egy másik kémcsőben rengeteg hangya és fiasítás van, és lám ebből már elő is került a boly királynője. A dolgozókat vissza is szórom a farmba, és megnézzük jobban, mi a helyzet vele. Szép és egészséges, nem hiányzik semmelyik végtagja, nincsen külsérelmi nyom rajta, és a mozgása is arra utal, hogy minden rendben van vele. Mehet vissza ő is a többiek közé. Nagyon örülök neki, hogy ilyen hamar előkerült, bár ez egy hosszú életű, szívós faj, azért mégis megnyugtató, hogy minden rendben van a királynővel. Ha továbbra is minden jól megy, akár 25 évig is élhet ez a királynő. Ebből ugyan 3 már letelt, de azért még mindig előtte az élet, és hamarosan egy sokkal élhetőbb környezetbe költözhet. Közben egyesével kiszedegetem a többi kémcsövet is a farmból, a hangyákat pedig visszaszórom belőle. Nagy a háborgás a kifutóban, mindenki egyszerre keresi idegesen a támadót és a menedéket, ahová elbújhat. Egy kisebb csapat éppen a királynőt menekíti, megpróbálják bevonszolni a bejáraton át a fészek részbe, hogy biztonságban legyen. Ez nem egyszerű feladat, de nem sokára sikerrel járnak, és el is tűnnek a szivacsba rágott járatokban. Egy major dolgozó teljes önfeláldozással száll szembe a csipesszel. Mi pedig közben meg tudjuk figyelni látványos, robusztus vörös színű fejét és erős rágóit, amellyel támadásba lendül.
Készítek egy új itatócsövet a hangyáknak, majdnem színültig töltve vízzel, hogy tudjanak belőle inni, de ne tudjanak ismét beleköltözni. Ebben így jóval kisebb szabad hely maradt, mint a korábbi itatócsövükben. Egy fehér kémcsőtartóval el is helyezem a fészek bejáratának közelében. Az idegen tárgyat érzékelve, hangyáink megint idegesek lettek, betolakodónak nézik és támadják, ahol csak érik. Semmi baj, hamarosan úgy is megszokják majd. A külső hőmérséklet most viszonylag alacsony, kirakom hát egy kicsit a bojt, hát ha behúzódnak hangyáink a hűvös miatt a fészek részbe. Közben lássuk az új otthonukat. A Colonial XL jóval nagyobb, mint az előző formikárium. Ez is szivacsos fészkes, itt is maguknak fogják kirágni tehát a járatokat, azonban ennél a farmnál az illesztések már ragasztottak, nem csavarosak. Az oldalán található 6 darab nyílás, ahová passzolni fog az előző farm fészek része. Előkészítek 2 darab dugót, és néhány órával később behozom a farmot a hidegről. A dugókkal óvatosan elzárom a fészekbejáratokat, hogy aki bement, az már bent is maradjon. Közben vigyázni kell, nehogy oda csukjam őket. Most van egy kis időnk jobban szemügyre venni a fészket, azért a szemmel látható, hogy a boly nagy része beköltözött, sokkal többen vannak benne, mint kezdetben, valamivel könnyebb dolgunk lesz tehát, mert őket egyben tudjuk majd mozgatni. Sajnos még mindig nagyon sokan vannak a kifutóban, de ilyen nagy létszámú bolynál azt hiszem ez a maximum, amit el tudtunk érni jelenleg. Korábban kellett volna költöztetni őket, mikor még nem voltak ilyen sokan. Nekik lesötétített itatócsövet rakok be, ezúttal jó sok hellyel, mert azt szeretném, hogy beleköltözzenek, hiszen őket csak ezzel együtt tudom majd mozgatni. A régi itatócsőre így már nincs szükség, azt kivehetem. Óvatosan lecsavarozom a 4 darab szárnyas anyát, hogy le tudjam majd venni a fészket. Közben vigyázni kell, mert a kíváncsi dolgozók szeretnek ilyenkor útban lenni. Nézzétek például ezt a hatalmas majort, amelyik megtámadott. Mivel ilyen sokan vannak még a kifutóban, ezért kell egy kis elővigyázatosság, mielőtt szétbontom a farmot. Vágok néhány cellux darabot, hiszen a kifutón rések keletkeznek majd a fészek eltávolításakor, amit minél előbb le kell majd ragasszak a szökés megakadályozása miatt. 2 celluxal leragasztom a farm fedelét, és óvatosan a hátára fordítom. Így a fészek eltávolítása után a szabad nyílások oldalról felülre kerülnek, így kevésbé lesznek elérhetőek a szökni vágyó hangyáknak. A szabaddá vált nyílásokon át vissza tudom pakolgatni a kiszökő dolgozókat, és le tudom ragasztani a nyílásokat a cellux darabokkal. Persze ez csak átmeneti védelem, idővel le tud válni, vagy át tudják rágni a hangyák, de addig legalább visszatartja őket, amíg mindenki át tud költözni az új farmba. Óvatosan visszafordítom a kifutót és félreteszem, hogy be tudjanak költözni a kémcsőbe. A boly nagy része tehát ebben a lezárt fészekben van, a királynővel együtt, őket szépen rá tudom szerelni az új farmra. A fészek pontosan illeszkedik az előre gyártott nyílásokra, és a korábbi 4 szárnyas anyával rá tudom rögzíteni, hogy ott is maradjon. Most látszik csak igazán, hogy hangyáinknak legalább a 3-szorosára bővül az élettere. Egyelőre ez a 2 dugó tartja vissza őket attól, hogy felfedezhessék, de előtte még van egy kis feladatunk, hogy otthonossá tegyük az új fészket számukra. Egy fecskendővel benedvesítem nekik a fészekrész felét, így egyaránt tudnak majd szárazabb és párásabb irányba is terjeszkedni, attól függően, hogy melyik a komfortosabb nekik. Beteszem a korábbi, költözésbiztos itatót, hogy legyen külső vízforrásuk is, és most már készen állnak a fészeknyitásra. Az első dolgozók szokatlanul félénkek, egy ilyen nagy bolynál sokkal nagyobb kirohanásra számítottam, de legalább néhány felderítő szorgalmasan térképezi fel az új területet. Öt nappal később már elég sok szemetet kihordtak a régi fészekből a kifutóba. Köztük ezt a 2 vattacsomót is, amelyekkel nemrég még a bejáratukat zárták el. Most már úgy látszik biztonságban érzik magukat új helyükön,
És a szemét kihordása is nagyon fontos egy ekkora boly esetében, mert ha nem tudják száraz, távoli helyen komposztálni az elhullott dolgozók tetemeit, akkor könnyen visszafertőződhet a boly. Közben a régi kifutóban a dolgozók egy része már beköltözött a sötétített kémcsőbe, őket át is tudom borítani új helyükre. Most megint jó nagy kavarodás lett az új farmban, a hangyák már elérték a farm tetején lévő nyílást, ezért indokoltá vált szökésgátlóval lekenni. A régi kifutóban a nagy bolygás miatt újra rátámadtak a dolgozók a kémcsőre, ezért kihasználva az agressziójukat, talán gyorsabban is át tudom költöztetni őket adagonként, ahogy újra és újra a kémcsőre támadnak. Az ötlet bevált. Hamarosan az utolsó hangyák is átkerültek az új farmba, és teljesen kiürült a régi kifutó. Ennek a bolynak már nem lesz rá szüksége, viszem is elmosni, és később majd egy másik csapat otthonául szolgálhat tovább. Másnapra lenyugodtak a kedélyek az új formikáriumban. Kapnak egy kis mézet, hogy visszanyerjék az energiáikat. Bár a messzor maggyűjtő fajok alapvetően nem esznek mézet, csak magukat, a nagyobb bolyoknak mégis szoktam adni néha a féle étrend kiegészítésnek. Mivel folyékony, így könnyebben elfogyasztják, mint a magokat, és rengeteg fontos tápanyaghoz juthatnak belőle. Remélhetőleg az összeset felszürcsölik, és nem ragadnak majd bele a társaik. Az itató csövet is egész szépen birtokba vették már. A magok bontogatásához sok folyadékra van szükségük, ezért egy ekkora boly már viszonylag sokat iszik hangyaszemmel nézve. Bár csak néhányan próbálkoztak meg vele, úgy tűnik a vállalkozó szellemű dolgozóknak azért ízlik ez a méz dolog. Nagyon szeretem a messzorfajokat, igazán aktív és szorgalmas népség, folyton ügyködnek valamin, és nagyon érdekes, micsoda különbség van náluk a dolgozó kasztok között. Az ilyen kifejlett bolyokban már számos ilyen hatalmas major dolgozót láthatunk, melyek jóval nagyobbak és erősebbek társaiknál. Nézzétek a fészekben, micsoda tömeg lett a hátra maradt dolgozók átborítása után. Egyből haza akart térni az összes, valószínűleg most beszélik ki, hogy ki merre járt, és micsoda kalandokat élt át az elmúlt napokban. Persze ettől azért a munka sem áll meg, a szorgalmasabbak most is a magtárakat rendezgetik a fészekben. Az új fészek egészen mostanáig zárva volt. Gondoltam, először legyen mindenki újra egyben, és majd utána fedezzék fel maguknak. Hamarosan szét is néznek benne az első, kissé bátortalan dolgozók. Az előre kivésett járatok segítik egy kicsit a folyamatot. Bár a hangyák maguknak is ki tudnák rágni a szivacsot, azért így valamivel hamarabb használatba fogják venni, ha egyből látják, hogy mire való. Fél órával később már terjed is az új barlang híre a hangyák között, és egyre többen akarják maguk is megvizsgálni, másnapra pedig már néhány magot is hordtak bele. A magokat szorgalmasan boncolgatni kezdték. Lehet, hogy rájöttek, hogy a párás környezet miatt itt jobban boldogulnak vele, mint a száraz kifutóban. Fél nappal később sikerült szétbontaniuk, a héjakat eltávolították, és a magok tápanyagban gazdag belső részét nyálukkal elkeverve úgynevezett hangyakenyeret készítettek belőle, amit már meg tudnak osztani a társaikkal. Micsoda feldolgozóipari bravúr! Újabb nap, újabb változás. Másnapra már egyértelműen látszik, hogy a hangyák a szivacs kirágásával és kihordásával elkezdték bővíteni a járatokat az új fészekben. Mindössze 2 nappal a bejáratok kinyitása után. Bár ez nem is annyira meglepő, hiszen minél népesebb egy kolónia, annál gyorsabban reagál az új hatásokra.
Közben a régi fészek ismét elnéptelenedni látszik, most már csak néhány magtárat őrizgetnek benne. Ehhez képest a forgalom egészen nagy a járatokban. Folyamatosan fel-alá mennek a dolgukra a különböző kasztokhoz tartozó dolgozók. Talán a kifutón dolgoznak a legtöbbet, ahol pedáns halmokba gyűjtötték a különböző dolgokat. Mindennek megvan a helye, itt is van 2 maglerakat, és a kihordott szivasdarabokat is módszeresen halmokba gyűjtötték. Az új fészekben mostanra már nagyon sok hangya tolong, a régi fészekben pedig továbbra is csak a hátrahagyottak rendezgetik a magtárakat. Az egyik media egy hatalmas majorbábját hurcolja fel alá. Már elkezdett bebarnulni, pár napon belül életre fog kelni. Elképesztő, hogy mennyivel nagyobb a hordozójánál, és hogy az mégis milyen könnyedén pakolgatja kedve szerint. De a munkából még a legkisebbek is kiveszik a részüket. Az új fészekben is alakul már a magtár, és még egy egészen újszülött majort is láthatunk, akinek még világos a színe, egészen barnás, és a feje is még élénksárga, majd csak később fog bevörösödni. Szegény járni is alig tud még, csak nemrég kelhetett életre. A fészek központjában némi fiasítást és hangyakenyeret is őrizgetnek a dolgozók. Többen a plafonról lógva, a szájukban tartva nevelgetik az utódokat. A külső forgalmat elnézve láthatjuk, hogy milyen sűrű az átjárás a 2 fészek bejárata között. Ez arra utal, hogy már mind a 2-t birtokba vette a boly, és otthonosan használják. Két héttel később lenyugodtak a kedélyek a formikáriumban. Hangyáink szépen berendezkedtek, most már teljesen otthonosan érzik magukat új helyükön. A régi fészekrészben néhány dolgozó sétálgat ugyan, de a magokat és a fiasítást már régen elszállították innen. Tovább bővítették az új fészket, a legalsó szinten maggyűjtő hangyákra jellemzően kiterjedt kamrákat építettek. Itt nevelgetik az utódaikat, és még a királynő is megmutatja magát egy rövid ideig. Látható, hogy most eléggé felkavartam őket, a királynő igyekszik elbújni, a dolgozók pedig mentik a fiasítást, mert a hirtelen erős fény miatt úgy érzékelik, hogy a fészket felnyitották, és az védtelenné vált a támadókkal szemben. Ha már a fénynél tartunk, be kell vallanom, hogy motiváltam kicsit a hangyákat a költözésben. Az elmúlt 2 hétben nem zavartam őket, de a farmuk úgy volt elhelyezve, hogy az új fészek a fal felé volt fordítva sötétben, míg a régi fészek rész világosban volt, ezért költöztek ki belőle. Bár a hangyáknak nem túl jó a látása, azért a fényt ők is érzékelik, és bár nem kifejezetten zavarja őket az egyenletes világosság, azért jól látszik, hogy ha tehetik, akkor törekednek sötét helyre költözni. A forgatás miatti pánikban a fiasítást most elkezdték átmenekíteni a régi fészekrészbe. Még maga a királynő is elhagyta az új kamrákat, és a többiekkel együtt átmenekül a régi, jól bevált helyére. Amíg megnyugszanak, vessünk egy pillantást a kifutóra, amelyet továbbra is pedáns rendben tartanak. A korábbi dombokat egyesítették, így létrejött a sarokban egy maglerakat, és mellette egy szemétdomb, amely főleg a kihordott szivasdarabokból és társaik maradványaiból áll. Az itatócsövük már kezd kiszáradni, ezért beteszek nekik egy másikat mellé.
Bár a fehérje szükségletük nagy részét fedezni tudják az elfogyasztott magokból, azért kapnak darabolt rovarokat is, ezekből legalább egy kis folyadékhoz is jutnak. Egyből rávetették magukat, látszik, hogy mennyire szeretik. Kicsik és nagyok egyaránt jönnek lakmározni, sőt, egyesek még a fészekbe is megpróbálják becipelni a rovardarabokat. Adok még nekik egy kémcsőnyi magkeveréket, és morzsolok egy kis diót, hogy olajosabb magvakat is tudjanak enni. Most már boldog hangyáink vannak, azt se tudják, melyik finomságot fogyasszák el elsőnek. A diónak többen is nekiestek, a rovardarabokat is igyekeznek minél előbb elfogyasztani, és miután már a magkeverékes kémcsőben sem egy veszélyes támadót látnak, akit likvidálni kell, szépen lassan elkezdik hordani a magvakat is. De vajon beviszik őket a fészekbe, vagy ezek is a magrakásra kerülnek? Másnapra rendet raktak a kifutóban, egy rakásra gyűjtötték a diódarabokat, ezzel újabb halmot hoztak létre maguknak. Úgy tűnik, hogy hangyáink meglehetősen válogatósak, ugyanis a kifutó szélére gyűjtött magok szinte csak kölesből és szezámmagból állnak, bár a magkeverékben további magok is voltak. Az újonnan adott magokból elhordtak egy keveset, ennek egy részét az új fészek aljára rakták be. Másik részét a régi fészekbe hordták, ahol kis teraszokra gyűjtötték őket. Ismét itt van a fiasítás is, úgy látszik ennyire maradandó élmény volt nekik, hogy tegnap fénnyel zavartam meg az új fészek részt. Legjobb lesz, ha visszateszem őket egy nyugodt polcra, és egy darabig most nem kavarom már fel őket. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, ha tetszett, kedveld, iratkozz fel és nyomd be a csengő ikont. Mindig tartogatok egy kis meglepetést azoknak, akik végig maradnak, általában egy rövid klippet jó zenével és a legjobb felvételekkel, de ezúttal mutatok egy kis ízelítőt a következő videóból, amely minden szempontból újszerű lesz, ilyet még nem láthattatok a csatornán, de lehet, hogy máshol sem. Kommentbe írjátok meg, szerintetek miről fog szólni. Úgy tűnik, csapdába került. Erről a levélről nem jut le.